Nagyon örülök, hogy ilyen sokan itt vagytok, és köszöntelek titeket, meg akár az online nézőket, akiknek a száma remélem, hogy egyre inkább nő. Egy picit arról beszélnék akkor maga a ISM kapcsán, egy ilyen kis bevezető, tehát hogy kik is vagyunk mi, mit szolgáltatunk, hova kéne elhelyezni a mi cégünket. Majd pedig arról, hogy hogyan segíti ez a ISM a mi napjainkat, a napi működésünket. Nagyon sokat számít az, hogy hogyan látják magát ezt a rendszert a vezetőink, a kollégáink, és a legjobb egy picit arról, hogy milyen változásokat értünk el ugye ennek a rendszernek a bevezetése kapcsán. Előjáróban annyit mondanék, hogy nem volt számunkra azért ismeretlen ez a termék, tehát se az én számomra, se így akikkel együtt dolgozunk, tehát igazából ez volt maga a cél. És akkor kik is vagyunk mi? A Talentis Consulting egy tanácsadó cég, különböző szolgáltatási területeken nyújtunk tanácsokat, ügyintézéssel segítjük itt az induló, már működő vállalkozásokat egy adott cégcsoporton belül. Az ügyfélstruktúránk nagyon széles körű, ahogy ezt látjátok, tehát az agráriumtól, a szállodaiparon keresztül, és még egyéb vegyes iparágak is megtalálhatók a palettánkban. Az ügyfélünk számossága az, ha összeadjuk, közel 150 cég. Tehát 150 cég az, akiknek mi a bejelentéseit kezeljük. Jó, ebben biztos, hogy van olyan cég, aki sokkal intenzívebben használja magát ezt a rendszert, van, aki kevésbé, de alapvetően majd mutatok olyan szlájdot, hogy milyen számosságú bejelentésünk érkezik. Ez szerintem nagyon jól hozza azt, hogy milyen számosságú az ügyfélkörünk. Az informatikai tevékenységünk is abszolút széleskörű, tehát üzemeltetünk, kereskedelmi tevékenységet is folytatunk, tehát akár beszerzések kapcsán tovább értékesítünk IT eszközöket, a felhasználótámogatás ugye egyértelmű, projekteket vezetünk IT vonatkozásban, és IT security csapatunk is van. Nagyon fontos volt az, hogy kitaláljunk egy víziót, hogy mi is az, amit mi szeretnénk csinálni, és hogy mi ennek a szervezetnek a célja. Ugye a legfontosabb, és ezt mindenki számára itt az IT-n belül abszolút transzparensé tettük, tehát hogy egy olyan szolgáltatási központot szeretnénk, ugye, ami innovatívan, költséghatékony módon támogatja ezt a működést. Ugye ehhez pedig olyan eszközt kerestünk, ami a teljes szolgáltatási területünket lefedi. Ugye mondtam, hogy projekteket vezetünk, persze vannak, tehát helpdesk szolgáltatást nyújtunk, de szeretnénk a saját kollégáinknak a tudását bővíteni, tehát knowledge managementre is, és ezért mi a támogató eszköznek abszolút az Atlassian termékeit választottuk. Nekünk prémium előfizetési cloudos termékeink vannak. Ez a három, tehát Jira Software Service Management és Confluence. A szervezetünk az nem idézőjelesen nem vagyunk túl sokan, egy 41 fő az, akivel dolgozunk, és ez kifejezetten az IT oldalunk. Ugye, mint látjátok, vannak frontendes, backendes területeink. Az IT Integration takarja kicsit a beszerzést és a projekteket, és van külön IT security-nk. Ugye tehát a termékek kapcsán nagyon fontos volt, ugye itt is van, hogy folyamatos fejlődés. Azt gondoljuk, hogy a cloud ez abszolút nyújtja a számunkra. Ugye nagyon könnyen módosíthatók maguk ezek a termékek, ha jön egy új igény, nagyon könnyű kiszolgálni az ügyfeleket. A változásokkal pedig ugye automatikusan kerülnek ki itt az újdonságok, ugye, mint korábban a szerveres vetületen is mozogtunk, ott állandóan kellett ezzel, hogy akkor most upgrade-eljünk, mit, merre, miért. Itt folyamatosan kerülnek ki az újdonságok, igazából lekövetni sokszor talán nehezebb. Jó. És akkor kicsit arról, hogy akkor miben is segíti ugye a mi napjainkat, meg mire is van szüksége egy IT szolgáltatónak. Tehát az első és legfontosabb, hogy legyen egy olyan felületünk, ahol az ügyfeleink elérnek minket. Ezt mi
a rendszerben Help Centernek nevezik, mi nálunk ez ilyen ügyfélportál néven vonult be itt a köztudatba. Ugye fontos az, hogy az ügyfeleink tudják kategóriákba vagy valahol el tudja helyezni a bejelentését, ugye különböző kategóriákat hoztunk létre. Itt ilyen hiba bejelentések, alatta ugye egyértelműen hardware alkalmazás, eszközigénylés projekt, elveszett, ellopott eszköz, spam, ezek mind-mind megtalálhatók. A következő, hogy ne csak tehát ezt talán a Robi is mondta, ugye, hogy legyen egységes, tehát lássuk mi is majd a bejelentéseket, de az ügyfél is tudja, hogy igazából hol áll a folyamat, hol áll a jegye. Nagyon fontos az, hogy ők is nyomon tudják követni a bejelentéseiket. És akkor ugye ez volt az ügyfélrész, és akkor nézzük azt, hogy ugye nem csak nekik, tehát nekünk is látni kell, hogy milyen feladatok vannak előttünk. Most ezt csak kivágtam így a rendszerből, ezek ilyen nyitott bejelentések, ugye ezeket gyönyörűen lehet rendszerezni, listázni, státuszra, cégekre, ugye ahogy az ember konfigurálja. És akkor a szolgáltatóként, ugye még a másik legfontosabb, hogy mivel szolgáltatási szerződéseket kötünk, ezért fontos, hogy mérhetővé tudjuk tenni a szolgáltatást. Ugye alapvetően a JSM-ben vannak beépített SLA-k, de mi is bármikor egyénileg konfigurálhatunk ide olyat, amilyet mi szeretnénk. Ebbe itt pont nem tudom, melyikkel kell hirtelen mutatni, de hogy ez a time to assignment, meg ez time to next step, ezek pont olyanok, amiket már mi is saját magunknak alakítottunk ki, idézőjelesen, mert hogy a MetaInfes kollégák segítségével. És akkor a mérés kapcsán ugye nem csak azt kell mérni, hogy hogyan, meg mennyi idő alatt oldunk meg egy bejelentést, hanem az is fontos, hogy a szervezetnek a teljesítményét tudjuk mérni. Ehhez mi ugye a Tempo addont használjuk. Nem mondom, hogy a kedvenc időtöltésem az időkönyvelés a jegyekre, de szükséges. Úgyhogy ez mondjuk pont az én projekt feladataimnak a nyomon követése, mert hogy nagyon fontos, hogy mire mennyi időt költünk, vagy szánunk, ugye akár nem csak az incidenseknél, a szolgáltatásoknál, akár egy projektnél is, hogy a projektvezető mennyi időt könyvel, vagy mennyi időt tölt az adott projekttel. És akkor a riportok. A rendszer biztosít számunkra nagyon sok beépített riportot. Ebből vannak ugye ilyen alapértelmezettek, egyénileg is bármikor létre lehet hozni. Ezek most gyönyörűen, tehát alapvetően ezek is alapértelmezett, hogy 48 órára, 7 napra, 30 napra visszamenőleg. Mi mást választottunk, tehát mi nálunk a riportok azok a Power BI-ban jelennek meg, nekünk ez volt az irány. Ettől függetlenül ezek a riportok is szerintem, hogyha valaki nem vesz ilyen Power BI addon, gyönyörűen konfigurálhatók. Ami még nekem nagyon tetszett, és ez korábban nem tudom, valahogy nekem nem jött át ott a szerveres létben, az volt, hogy itt alapvetően a JSM-ben nagyon sok templét van. Tehát akár, hogyha HR-rel foglalkozom, vagy beszerzéssel, vagy IT-val, akkor csomó felhasználási területre a rendszer alapból biztosít nekünk egy templétet, amit igazából csak ott van, akár hogyha nem is akarom, akkor nem is kell testre szabnom, hanem gyönyörűen használható. Mi különben ebből választottuk az egyiket, és némileg átkonfiguráltuk, de alapvetően erre épül. A következő szlájdokon mutatok egy pár Power BI-os riportot. Az elismerésért az egyik kollégámé, aki nagyon ügyes, és igazából mindent is oda tesz, amit szeretnénk. Segítsetek, melyikkel tudok világítani. Szuper. Igen. Tehát itt látszik, hogy milyen megoldó csoportjaink vannak, szervezeti egységeink, ugye amire éppen bekattintjuk, azok a rendszer automatikusan átkonfigurálja arra. Így gyönyörűen kiszedtem a neveket,
de itt a kollégáim neve lenne, ugye igénytípusra, dátumra, mindenre abszolút le lehet ezeket szűrni, úgyhogy nagyon, nagyon jól mutatja a számosságát egyszer mondjuk a nyitott bejelentéseinknek. És akkor ami még nagyon fontos volt, a munkaterhelés, ugye, ez pedig a következő, ugye itt aztán tényleg minden látszik, mennyi feladat gyűlt föl előttünk, milyen számossággal érkeznek bejelentések. Tehát ez nagyon játszik, hogy 1700, mondjuk március hónapban 31 bejelentésünk érkezik. Ez nagyon, nagyon sok szerintem. Egész jól kezelik a kollégák, bár látszik, hogy a felgyülemlett feladatok száma az folyamatosan emelkedik. Hát igen, tolunk magunk előtt egy kis hátrány, de azon vagyunk, hogy ezt ledolgozzuk. És akkor ezek mind-mind olyanok, amit a frontendes vezetőnk kitalált, és az ő általa kért dolgok kerültek itt megvalósításra. Én azt mondom, hogy mindent is ki lehet innen ennek az adónak a segítségével szedni. Hogy is látják, ez az álomszerű, ez az én mondatom, mert hogy tényleg vezetői szemmel nem tudnak mást mondani, mert hogy átláthatóvá tette a működésünket, minden információnk megvan a kollégáknak a leterheltségéről, arról, hogy milyen típusú bejelentésünk van, honnan, melyik cégtől, nyomon követhető, ki mit csinált, mikor csinálta, a miért kevésbé, de alapvetően ez számunkra ami nagyon szeretik, hogy nagyon könnyen testre szabható. Hogyha vannak a cégben olyan kollégák, akik jól konfigurálnak, idézősen nem kell mindig a supportra hagyatkozni, akkor egy ilyen kisebb igényt, azt ott egy fél nap alatt bármit összetesznek a kollégák, úgyhogy ez nagyon jó, és akkor ez az ITSM alap, amit mondtam, hogy mi olyan templétet választottunk, ami ezt nyújtja, tehát incidens, change, problém, ezek alapból benne vannak ebbe a projektbe, amit mi ide tettünk. A kollégák szemszögéből, az meg kicsit ugye érdekes, mondjuk a változás mindig nehéz, ugye nálunk ez egy új rendszer bevezetése volt, előtte olyan rendszerünk volt, ahol e-mailben jöttek a bejelentések, igazából, hogy ki mit csinál, az ott e-mailekből derült ki, nem voltak priorizálva ezek a dolgok, úgyhogy ez nagyban megkönnyítette itt a kollégák munkáját, ugye abszolút látja, hogy mi a feladata, rákerül a megoldott csoportra, tudja, hogy milyen prioritás mentén kell azt kezelni. Az időkönyvelés a senkinek sem a kedvence, de az egy nagyon-nagyon szükséges, ezt is egyre inkább megértik a kollégák, és használják. A keresés volt az, ami nem minden esetben hoz eredményt, de azért tehát ez volt az, amit ilyen negatívunként soroltak a számunkra. És akkor a legfontosabb, ugye, hogy milyen változásokat értünk el, hát a szemléletváltás, az szerintem ez a rendszer hozta magával, ugye rendszerben kell dolgozni, jegyeket kell kezelni, azért ez a rendszer biztosítja azt, hogy számon kérhetőek is akár a kollégák, de nagyon sok esetben meg a saját magunk védelmére is fel lehet ezt használni, hogy ekkor jelentetted be, miért nem reagáltál, nem hagytad jóvá, tehát azért nem mindig az IT a ludas, ez tök jól nyomon követhető. A bejelentő portálunk pedig a használt szót itt kiemeltem azért, mert tényleg használják. Tehát ugye 150 cégnek a bejelentései 90 és 10% az arány, ezt megkérdeztem a kollégáktól, tehát a korábban telefonon beérkező bejelentések száma az gyönyörűen lecsökkent, és az e-mailes bejelentések száma is. Ezt nagyon jól átneveltük a kollégákat, egyszerűen megszüntettük egy idő után ezt a lehetőséget. Kicsit radikális, 1 hónapig mondtuk, hogy lehet, és fölvesszük, 1 hónap után pedig azt mondtuk, hogy akkor innentől nem vesszük föl, és jönnek a bejelentések.
Nagyon fontos volt még, hogy az e-mailes jóváhagyások voltak a rendszerben, ezeket most gyönyörűen betereltük ide, tehát látszik, hogy ki, mikor hagyta jóvá, addig nem is tud tovább lépni, tehát ez is nem visszakereshetők a jóváhagyások, tehát ez egy kifejezetten jó része volt magának ennek a JSM bevezetésnek. És hát akkor, amit mondtam ideig is, tehát hogy miben segített, tehát hogy mik volt a legnagyobb változások, tehát hogy minden mérhető, hogy mit csinálunk, mit kell csinálnunk, és hogy mennyi idő alatt csináljuk. Nagyon köszönöm a figyelmeteket.